eleve az a bajom Magyarország gazdaságával, hogyha megnézzük az elmúlt 10 évben a munkaerő termelékenységét, az olyan évente 1%-kal lőtt 0,9 kötőjel 1. Ugye, hogy Magyarország növekedése végül is azon alapult az elmúlt 8-10 évben, hogy egyre többen dolgoztak, ami tök jó. Tehát, hogy társadalmilag egyébként ez nagyon jó. Csak ugye, hogy most már ez nem nagyon játszik. Persze hozhatunk be Fülöp-szigetekről, meg innen-onnan, de azért az nem lesz annyira nagy. És akkor van ez az 1%-nyi növekedésünk. Nyilván, ha az EU-s pénzek bejönnek, az egy egyszeri löketet ad, de nekünk nem ebbe kell változást csinálnunk, abba kellene változást csinálnunk, hogy a munkaerő termelékenységét, tehát ne évente 1%-kal nőjön. Ugye nyilván ezt tudjuk, mi kell, jó intézményi háttér, kiszámítható üzleti környezet, magas színvonalú oktatás, hogy humántőkébe jól álljunk. És az a baj, hogy ezek az intézkedések, ezek viszont 5-10 év múlva hatnak. Pontosan. Tehát, hogy egy rövidtávú politika ezeket körülbelül igen. A hátsó polcot teszi fel. Hogy jó, csak így megmarad az éves egy, és akkor lehet az, hogy bejön az EU-s pénz, és akkor fölmegy az 1, 3, 4-re vagy 5-re, de utána megint le fog menni. Tehát ez az igazi probléma a magyar gazdaságban. Sok szeretettel köszöntök mindenkit céges podcastunk legújabb adásában. Én Oszkó Péter vagyok, és ez itt a Doxo Coffee Break. Mai beszélgetőtársam Zsidai Viktor, közgazdász, befektetési alapkezelő. Nagyon köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Köszönöm, hogy eljöttem. Szerintem meg fognak minket vádolni azzal, hogy előre szándékosan olyan napra időzítettük a beszélgetést, amikor talán idén várhatóan egyik leghangosabb gazdasági bulvárhír jelent meg, mert hogy mai nap jött ki az a hír, ugye, hogy egy számjegyű inflációs adatot tudhatunk magunkénak, már októberre pont 9,9%-os lett az infláció. Szerinted mekkora a jelentősége annak ahhoz képest, hogy szinte már egy éve arról beszélünk, hogy majd mostanra már egy számjegyű lesz az infláció? Szerintem nem sok. Tehát én azt gondolom, hogy nagyjából azért már olyan fél éve azt gondolták a legtöbben, hogy évvégére le fog azért menni az infláció. Tehát szerintem az látszott, hogy amikor az MNB-nek sikerült stabilizálni a forintot, voltak kormányzati intézkedések is, hogy ennek azért nyilván lesz eredménye. Most azon lehetett vitatkozni, hogy hova megy le évvégére az infláció, 6, 7, 8, 9, 10 kb. Ezekről lehetett vitatkozni, de úgy azt szerintem nagyjából lehetett sejteni, hogy lemegy. És ugye szerintem nem is ez a kérdés, hanem az lesz a kérdés, hogy ma jövőre azok a nagyon pozitív jóslatok, legalábbis nekem nagyon pozitívnak tűnnek, amik már ilyen 5-6%-os inflációt mondanak, azok bejönnek-e. Nyilván ez majd a január-február-márciusi ilyen átárazásoknál fog kiderülni. Tehát szerintem ennek az egyedi adatnak, hogy most 9,9 lett, biztos nagyon örül a kormányzat, meg ez egy nagyon jó... Sőt, mintha forint árfolyamán is látszana valami finom reakció erre az inflációs adatra, bár ez lehet, hogy csak az a fajta spekuláció, hogy majd biztos más is komolyan veszi, hogy ez jó, és ezért akkor... Hát nem tudom, hogy az mennyire hat. Szerintem egyébként most a forintnak az árfolyamára azért lehet, hogy éppen rövidebb távon jobban hat az, hogy mondjuk a fejlődő piacokon, főleg az Egyesült Államokban hosszú hozamok hova mennek. Tehát én azt gondolom, hogy eléggé inkább az mozgatja. De egyébként a forintnak most van egy önálló ereje, tehát egy relatív ereje van szerintem, mert ugye azért az egész régióhoz képest olyan nagy a kamatelőnyünk. Hát ez ugye ez a carry trade, ez vonzó minden befektetőnek, mint a méz, tehát hogy jönnek ide, és nyilván a amerikai meg a német hozamok változása az ugye változtatja a carry, tehát szerintem ez jobban mozgatja, de... És ez a carry, ez mindig fog kitartani szerinted, hogyha nálunk az infláció csökkenése az adhat teret kamatcsökkentésre, és közben az USA-ban meg azért inkább úgy látszik, hogy ez a magas vagy emelkedő kamatpálya az még egy ideig kitart. Hát szerintem azért inkább a reálkamat számít, tehát, és ezért is nem nagyon értem teljes mértékben, amit a Nagy Márton mond. Ugye körülbelül minden héten elmondja, hogy a jegybank rosszul csinálja, és negatív reálkamatot kellene tartani, tehát ez az állandó üzenete. Ezt lehet csinálni, tehát hogy nyilvánvalóan ezt lehet csinálni, csak annak ugye az meg szembe fog menni azzal, hogy az inflációt le kell vinnünk, és ugye az a baj, hogy ugye fölraktuk az inflációt. Most lehet vitatkozni, hogy ki mennyire volt felelős benne, de mindegy. A infláció nagyon fölment. Én nem fogok veled vitatkozni. Tehát fölment egy elég magas szintre az infláció, utána most elkezd lejönni, hogyha most azt megakasztjuk megint egy forint gyengítéssel, ugye importált árakon keresztül, akkor az nagyon-nagyon nem jó üzenet. Tehát szerintem
pozitív reálkamatot kell tartani, és hogyha az MNB tud tartani egy előre tekintve egy ilyen 2-3%-os pozitív reálkamatot, akkor a forint ereje megmarad. Hogyha változás lesz az MNB-nek a szemléletében, és leviszi negatívra a reálkamatot, akkor el fog gyengülni a forint. Tehát szerintem elég egyszerű. Meg nem tudnám visszaköszönni az infláción. Igen. De nekem is az a legnagyobb aggályom, amit ezek szerint neked is, hogyha az a gazdaságpolitikai üzenete, hogy ez az év szólt az infláció leszorításáról, és a jövő év a gazdaság beindításáról, akkor mi lesz jövőre az inflációval? Tehát miért gondoljuk, hogy stabilizálni lehet ilyen módon tartósan az inflációs pályát, ha már egy 8-9%-os inflációval is azt gondoljuk, hogy na, akkor idejét berobbantani a gazdaságot, miközben, ha mondjuk tőlünk nyugatra, a nyugati piacokon 8-9% lenne az infláció, akkor még azt mondanák, hogy inkább toljuk recesszióba a gazdaságot, de ekkora inflációt nem lehet tartani. Igen, és ugye Magyarországra, illetve az egész térségre jellemző, a világ nagy részére, szerintem én ezt írtam erről egy cikket, vagy 4 éve, még 2019-ben, az 4 éve volt, hogy a legfontosabb grafikon. És egy kicsit messziről, jó? Csak nyugodtan, azért vagyunk. Hogy a legfontosabb grafikon, amin az volt, hogy a fejlett országokban 40 éves mélypontra esett a munkanélküliség. Ugye annak ellenére, hogy bevontunk főleg nőket, egy csomó nőt vontunk be a munkaerőpiacra, de olyan országokban is, Japán, Olaszország, ahol nem volt hagyományosan jellemző, hogy a nők nagyon sokat dolgoznak. És mégis 40 éves mélypontra esett a munkanélküliség, ennek egy csomó oka van, de minden esetre kialakult az egész világban egy olyan helyzet, hogy szűk a munkaerőpiac. Még inkább kialakult ez a konvergáló Kelet-Közép-Európában és Magyarországon is, tehát egy iszonyú szűk munkaerőpiacunk van. Most ezekben ugye ez azért makroökonomia 1-2 első-második fél év kb., hogy azért, hogyha egy nagyon szűk munkaerőpiacú gazdaságban, vagy magas kapacitás kihasználtságú gazdaságban elkezdjük leértékelni a devizát, meg olcsó hitelekkel tolni a gazdaságot, abból nagyon gyorsan infláció lesz. És nem biztos, hogy növekedés lesz, inkább lesz tőle infláció, mint növekedés. Tehát, hogy a keresleti meg kínálati görbéknek azon a részén vagyunk, ahol inkább inflációt csinálunk. Tehát szerintem ez, hogy akkor oké, most levittük az inflációt, aztán robbantjuk be a növekedést jövőre, ez minimum kockázatos, hogyha ezt ilyen nagyon negatív reálkamatokkal akarjuk megcsinálni. Látsz arra esélyt, hogy a jövő év az a tervezetnél sokkal szerényebb növekedéssel, viszont egy újra meglóduló inflációval zárulhat? Hogyha... Hát sajnos elég nagyot, igen. Nekem egyrészt azért, mert van egy olyan félelmem, vagy elképzelésem, vagy gondolatom, hogy az a monetáris szigorítás, ami a fejlett világban történt, ugye annak úgy tűnik, hogy nem nagyon volt sok hatása. Tehát a gazdaságokra, mintha nem lenne annyira hatása, és ugye erre talán a magyarázat, vagy az egyik magyarázat, és szerintem ez egy hihető magyarázat, hogy nagyon sok vállalatnak, meg a lakosságnak sikerült 20-21-ben alacsony kamatszinten fixálni a jelzáloghiteleket, high yield hiteleket, minden. Tehát igazániból még nem érezték meg az átárazását a hiteleknek, de szép lassan ez becsorog a mindennapokba, és ahogy ez majd csorog be, ez simán lehet, hogy a 24-25-ben egy jelentős lassulást minimum, vagy akár recessziót csinál a fejlett világban, akkor ugye Magyarországnak azért nem lesz olyan jó helyzet, ami egy nagyon nyitott ország, ez biztos, hogy nem jó. És akkor megint mi marad a gazdaságpolitikának eszköze, hogy a gazdaságot egy kicsit beindítsa, hát a szokásos dolgok, olcsó hitelek, devizaleértékelés. Tehát, hogy nekem van egy ilyen félelmem, igen, hogy nem biztos, hogy ez a forgatókönyv a jó, vagy a helyes, vagy ez jön be, de azért ennek szerintem azért van vagy 50% esélye. És amit most elmondtál a nyugati gazdaságokról, azt szerinted Magyarországon mekkora fenyegető veszély? Mert ugye azért növekedési kötvény, hitelprogramokkal, sok minden mással, náluk is úgy néz ki a gazdaság, hogy van egy jelentős olyan magánszektorbeli hitelállomány, ahol egyébként nem érvényesült a kamatemelésnek a hatása, de azért ezek a hitelek lejárnak, kipörögnek, és most nem a 18%-os kamatszintnél fognak találkozni a törlesztési kötelezettségekkel, de azért 9% körüli kamat sem olyan vidám. Tehát ez mennyire fenyegeti a magyar hazai gazdaságot? Hát ugye ez egy nagy csapdahelyzete a gazdaságpolitikának, mert ugye eleve kiosztották ezeket az alacsony kamatozású hiteleket, amiről beszéltél, meg ott van a lakosság, akinek befixálták többé-kevésbé a hiteleit, akkor vannak most ezek az új programok, mint a Baros Gábor program, megint adjunk olcsóit. Tehát, hogy csináljuk ezt örökké, és juttassunk olcsó hiteleket a gazdasági szereplőknek, amit nyilván az állam fizet meg, tehát végül mi, valamilyen formában,
vagy pedig engedjük rájuk a magas kamatokat, ami meg lelassítja a gazdaságot. És erre egyébként szerintem nincs jó válasz, vagy nincs jó megoldás, mert nyilván az a válasz, hogy nem kellett volna ennyi olcsó hitelt kiosztani annak idején, de hát ez már késő, ez a vonat már elment, tehát hogy ezzel már nem tudunk mit kezdeni. Én nem szívesen lennék most nem szívesen lennék gazdaságpolitikus, mert ez szerintem egy nagyon nehéz helyzet, és nem látom a megoldását. Lehet csinálni azt, amit az ilyen törökök csinálnak meg a latin-amerikai országok, hogy igen, toljuk tovább, interveniál a jegybank, de alacsonyan tartjuk a kamatot, kedvezményes hitelprogramok, csak előbb-utóbb ennek ez nem jó véget ér általában. De én ezt látom, hogy ez fog történni, hogy alapvetően hagyjuk magasabban a kamatszintet, picit lehet magasabbra engedni az inflációt, miért zavar az minket. Végül is lehet elméleteket gyártani arra, hogy magasabb kamat, magasabb infláció mellett is lehet növekedés. Tehát én erre látok most kísérletet igazából, hogy 2024-ben ebbe az irányba fogunk elmenni. És aztán az izgalmas kérdés, hogy elméletileg lehet, csak képesek vagyunk erre. Igen, csak az is érdekes, ez a kamatszint, ugye ez alapkamat. Régen volt, hogy alapkamat, ugye mondjuk 2008-9 előtt az alapkamat az, hogy meghatározott mindent, a betéti kamatokat, a hitelkamatokat a gazdaságban. Most már az alapkamat, én ezt már csak alaptalan kamatnak hívom, mert nincs semmihez köze. Magyarországon szerintem ez nyilván túlzás. De ugye mit csinál a kamatszint? Meghatározza, hogy a forint spekulánsok, főleg a külföldiek, milyen kamatszintet kapnak a Magyar Nemzeti Banktól, tehát tőlünk adófizetőktől. Ezt határozza meg. Egyébként mind a vállalatoknak, mind a lakosságnak, mind a megtakarítóknak, ugye az államkötvények, de mindenkinek van valami saját kamata, tehát hogy már teljesen szegmentálva van a piac. Tehát a jegybanki alapkamat az már nem... Tehát lehet, hogy azt is meg lehet csinálni, hogy azt magasan tartjuk, és akkor adunk nekik sok pénzt, hogy tartsák erősen a forintot, közben a gazdaságban itt ilyen alacsony kamatokat, csak hát ugye közben nő az állam. Történik kísérlet, igen. Igen, csak ugye hát ezt valakinek meg kell fizetni az árát, mi fogjuk megfizetni a végén az árát, tehát hogy ennek, tehát a MNB vesztesége, amiről most úgy csinálunk, és nem számít, ugye azért nagyon jó a történet, mert most kitaláltuk, hogy az MNB vesztesége az nem számít. Azzal nem kell foglalkozni, azt majd valahogy egyszer csak majd kezeljük egyenlőre. Tehát hogy végül is adhatunk nekik magas kamatot, majd megoldódik valahogy. Mennyire érzed új elemnek az eszköztárban felkérjük a bankokat, hogy hitelezzenek alacsonyabb kamaton típusú legutóbbi fejleményeket? Szerintem teljesen ez a kínai modell. Ugye, ahol nem kell törvényt hozni, meg nem kell bevezetni ilyen rendelkezéseket, hogy mit tudom én, kinek, milyen kamaton, mekkora hitelt adjunk, hanem megbeszéljük. Ugye ott a helyben, ott ugye a pártitkár fölhívja a bankokat, és akkor megmondja, hogy most akkor a acélipart hitelezzük, mert az a nemzetgazdasági érdek. Nem tudom, hogy ez egy olyan országban, ahol egyébként ilyen versenyző kapitalizmus-szerűség azért van, meg az Európai Unió része, ez mennyire tud tartósan működni, de egyelőre működik. Most látom, a mai hír volt ugye, hogy a szállítmányozókkal ült le a gazdaságfejlesztési miniszter. Tehát, hogy le lehet mindenkivel így ülni, és lehet ezzel próbálkozni. Ez nem aggasztó, hogy innentől nem előre kiszámítható törvényekben történik az állami szabályozás, bár már azt is meg lehet kérdőjelezni, hogy mennyire voltak a törvények előre kiszámíthatóak, de már olyan jogszabály sincsen, amire én több éves üzleti tervet tudok csinálni, hanem ki tudja, mikor jön egy telefon. De aggasztó, de hát ez szerintem, tehát igen, amit vagyunk a kérdésben benne volt a válasz, mert már a törvénykezés is ugye olyan jellegű volt korábban is, hogy azért tudjuk, hogy kedd hajnalba benyújtották, és szerdán már törvény lett belőle, tehát hogy az se az üzleti kiszámíthatóságot segítette elő szerintem. Világos. Jó, befektetőként szerinted mi a helyes stratégia ilyen gazdasági környezetben? Tehát arra kell felkészülni, hogy minden nap honnan csap be a villám, és minden pozíció gyorsan likvidálható legyen, vagy azért lehet tartós stratégiákat építeni? Hát ugye az a kérdés, hogy befektetőként, hogy mit jelent az, hogy befektetőnek lenni. Én abban a helyzetben vagyok, hogy én főleg nemzetközi termékekbe fektetek. Tehát én már az elmúlt, 5-6-7-8 éve Magyarországon viszonylag kevés befektetést hajtottam végre. Részben méretbeli problémái voltak, részben én szeretem, hogyha nagyon likvid a befektetésem, és gyorsan ki tudok belőle szállni, ez nem mindig állt rendelkezésre. Részben az amiatti aggodalmak miatt, hogy milyen változás jön, amire nem fogok tudni reagálni. Úgyhogy ha magyarországi befektetésekbe gondolkoznék, akkor azt hiszem, hogy egy kicsit bajban lennék. Nyilván lakossági befektetőként logikus a lakossági állampapír, céges befektetőként mondjuk nem látom nagyon vonzónak az ingatlanpiacot, elég nehezen tervezhetőnek látom a gazdasági környezetet. Tehát
Tehát inkább valami nemzetköziben gondolkozom. Én mondanám, hogy nem csinálták kedvet, de valójában ez egybevág a mi stratégiánkkal is. Tehát ugye mi is elindultunk Magyarországon egyfajta iparágban, egyfajta szegmensben befektetésekkel, és viszonylag hamar eljutottunk arra a következtetésre, hogy önmagában a piac is kicsi, alacsony a likviditás, meg hát kockázatkezelés, kockázatmenedzselés szempontból is egyre inkább nemzetközivé kell válni. Tehát az érdekes, hogy nem csak az a pénzpiaci befektetési aktivitás, amit te csinálsz, kacsingat egyre inkább külföld felé, hanem minden más befektetési tevékenység is. De nektek Kelet-Közép-Európa elegendő, vagy az ott sincs már elég likviditás, vagy ilyen lehetőség? A mi befektetésünk az általában nem likvid. Tehát, hogy nekünk olyan elvárásunk nincsen, hogy beszállunk egy cégbe, és azt már holnap után el tudjuk adni. Mi arra tervezünk, hogy 4-5 évig is, vagy akár tovább is beszállunk egy cégbe. De már nem csak Kelet-Közép-Európával, hanem egész Európával foglalkozunk, tehát nyitottunk Hollandiában irodát, ott is keresünk befektetési célpontokat. Egyszerűen azért, mert szűk ez a piac, meg ez eleve olyan cégekkel foglalkozunk, akik nemzetközi versenyben próbálnak globális piacokon versenyezni, ezt egy országon belül csinálni, az nem perspektívikus. De nem csak ebben nyitottunk kifelé, hanem alapvetően befektetői források bevonásában is, mert ott meg az látszik, hogy Magyarországon az állam finanszírozási igények az elszívó hatása az rettentően illikvidített minden más piacot is, meg hát eleve alacsonyabb mértékűek a magánmegtakarítási források. Tehát, hogy ebbe az iparágba be tudjunk satornázni magánmegtakarításokat, ahhoz meg kell tudni szólítani külföldi ilyen family office, meg intézményi típusú befektetőket is. Tehát egybevág azzal, amit te mondasz, hogy a magyar piac már nekünk is egy ilyen tesztpiac, vagy próbapiac, vagy egy ilyen gyakorlási terep. Egyébként ez nagyon érdekes, mondtad, hogy nehéz bevonni forrásokat, meg hogy az elszívó ereje, ugye gondolom főleg a lakossági állampapírprogramnak, ami... Igen. És ugye végül is mi is ezt tapasztaljuk befektetési alapkezelőként, ami nem biztos, hogy kell, hogy érdekelje a gazdaságpolitikai döntéshozokat, mert lehet, hogy a makrogazdasági szempontok fontosabbak, de ugye éveken át abban a környezetben voltunk, hogy mit tudom én, volt ez a szuper állampapír, ugye kb. 5%-os hozammal, mi pedig tudtuk venni a diszkont kincstárjegyet 0% körüli hozammal, tehát indultunk mindig azt mondtam, hogy egy 100 méter sífutásban 30 méter hátrányból indultunk, és ugye azért nehéz vonzó befektetéseket csinálni, mert az első időszakban azon dolgozok, hogy azt az 5%-ot szándékos gazdaságpolitika, és szerintem gazdaságpolitikai szempontból sem mindegy, mert végső soron ez nulla összegű játszma, tehát ha a lakossági megtakarítások úgy, ahogy át vannak csatornázva a költségvetés finanszírozására, akkor azok hiányoznak a gazdaságból. Tehát ez a tőke, ez nem forog a gazdaságban, nem lesznek belőle beruházások, nem lesz belőle növekedés, és akkor kell valahonnan máshonnan tőkét hozni. Ezt meg most nagyjából a keleti partnerek irányából próbálja hozni a kormány. Erre mit gondolsz egyébként? Ez mennyire észszerű növekedési modell, ez a fajta FDI program, amit most egyre inkább kibontakoztat a gazdaságpolitika? Nekem az a bajom ezzel az FDI programmal, nyilván kell Magyarországnak tőke, tehát Magyarország mindig az elmúlt évtizedekben folyamatosan tőkehiányos volt, és az látszódott szerintem a 60-as évektől fogva, mindig akkor tudott nőni Magyarország, hogyha jött valami külföldi tőkeimpulzus. Kádárék vették föl ugye a hiteleket devizában, utána privatizáltunk a 90-es években, tehát mindig kellett valahogy bevonnunk tőkét, és ebből a szempontból egy óriási nagy változás volt az Európai Uniós támogatás, mert tudtunk bevonni tőkét, de nem kellett visszaadni. Igen. Nem kell rá kamatot, osztalékot, nem kérik vissza sose. Tehát, hogy ez egy egészen más, mint egy FDI. Tehát azt akarom mondani, hogy azért más, mint az FDI, mert az befektető az el fogja várni, hogy az kivigye, és utána meg ugye mi? Tehát arra reflektálsz, amit szintén elhangzott politikai szintű nyilatkozatként, hogy végül is mindegy, hogy jön az uniós források, majd jön helyette a... De nem mindegy. Abszolút nem mindegy, teljesen nem mindegy. Vissza fogják kérni egyrészt. Másrészt szerintem az EU-s források az egy signaling, az egy jelzés arra vonatkozó, hogy minél tovább nem kapunk EU-s forrásokat, annál jobban megkérdőjeleződik a már itt levő működő tőkebefektetőkben is, portfólió tőkebefektetőkben is, meg akik esetleg ide akarnak jönni, hogy hello, ez az ország, ez még 3 év múlva, 4 év múlva, 10 év múlva az EU tagja lesz, mennyire lesz a tagja, mennyire elkötelezett, és nem csinálnak meg. Nyilván hallottunk már ilyen beruházásokat, amik azt mondták, hogy hát inkább nem tudom megcsinálni egy másik országban, mert nem vagyok ebbe biztos. Tehát, hogy szerintem még egy másik hatása is van, azon kívül sokkal drágább az FDI, de nyilván valahonnan be kell vonnunk tőkét, tehát hogyha nem kapunk ilyet, hát akkor megint egy kényszerhelyzet. Mersz még tétet tenni arra, hogy megkapjuk-e az uniós forrásokat? Mikor? Az igazság, hogy nekem ez 2 havonta változik, és akkor vagy az, hogy hát szerintem inkább igen, inkább nem, de most abban vagyok, hogy inkább nem, de szerintem ez most már ilyen össznépi játék lett. Ja, abszolút, tehát én is annyiszor nyilvánítottam már véleményt ebben, és már
minden fél év után elmegy az ember, hogy na még majd a következő fél évben. Mekkora ennek szerinted a növekedési hatása jövő évre, meg azutánra, hogy ha megkapjuk a forrásokat, vagy ha nem? Tehát mekkora a tétje a dolognak? Hát az azonnali növekedési hatása, az nem tudom, hogy pontosan mekkora lenne. Nekem eleve az a bajom Magyarország gazdaságával, hogyha megnézzük az elmúlt 10 évben a munkaerőtermelékenységét, az olyan évente 1%-kal őt 0,9. Ugye, hogy Magyarország növekedése végül is azon alapult az elmúlt 8-10 évben, hogy egyre többen dolgoztak, ami tök jó. Tehát, hogy társadalmilag egyébként ez nagyon jó. Csak ugye, hogy most már ez nem nagyon játszik. Persze hozhatunk be Fülöp-szigetekről, meg innen-onnan, de azért az nem lesz annyira nagy. És akkor van ez az 1%-nyi növekedésünk. Nyilván, ha az EU-s pénzek bejönnek, az egy egyszeri löketet ad, de nekünk nem ebbe kell változást csinálnunk, abba kellene változást csinálnunk, hogy a munkaerő termelékenységét, tehát ne évente 1%-kal nőjön. Ugye nyilván ezt tudjuk, mi kell, jó intézményi háttér, kiszámítható üzleti környezet, magas színvonalú oktatás, hogy humántőkébe jól álljunk. És az a baj, hogy ezek az intézkedések, ezek viszont 5-10 év múlva Pontosan. Tehát, hogy egy rövid távú politika ezeket körülbelül igen. A hátsó polcot teszi fel. Hogy jó, csak így meg marad az éves egy, és akkor lehet az, hogy bejön az EU-s pénz, és akkor fölmegy az 1, 3, 4-re vagy 5-re, de utána megint le fog menni. Tehát ez az igazi probléma a magyar gazdaságban. Picit már érinted, amit akartam kérdezni, hogy hol van itt a kiút? Nem akarom megkérdezni, hogy ha te döntési pozícióban lennél, mit csinálnál, mert szerintem könnyebb megegyezünk, hogy valamikor akkor most egyikünk se akarna döntési pozícióban lenni. De ha már lehet beszélni arról, hogy mit kellene csinálni, akkor hol kezdenél neki, hol fognál neki a dolgoknak? Hát szerintem nézzük meg majd itt mert egy kicsit hasonló helyzetben vannak a lengyelek, mint mi, ugye? Hogy volt egy EU-val kicsit hadilábon álló kormányzat, most úgy tűnik, hogy lesz egy másik, ami az EU-val barátságosabb viszonyban lesz. Szerintem érdemes megnézni, hogy ők mennyire tudnak. Tehát az első lépés nyilván szerintem az lenne, hogy stabilizáljuk azokat az európai vagy euróatlanti kapcsolatainkat, amik most egy kicsit így kezdenek meginogni. És utána szerintem hát nagyon le kéne ülnöm és végig kéne gondolnom, mert itt szerintem nagyon sok olyan lyuk van, amit be kellene tömögetni, és nem vagyok benne biztos, hogy mi a jó megoldás. Te is hajlasz arra, amit most már furcsa módon egyre több közgazdász, gazdaságpolitikával foglalkozó ember mond, hogy nem kedvezményes kamatozású hitelprogramokat kell csinálni, meg nem ráönteni egy rossz teljesítőképességgel rendelkező gazdaságra még több forrást, hanem azt kell megnézni, hogy lehet ez a gazdaság jobb teljesítőképességű. Magyarán olyan puha területek felé kell elmennünk, mint az oktatás, infrastruktúra fejlesztés, stb. Igen, csak ugye tehát voltál kormányzatban, tehát ez borzasztó nehéz, mert 5-10 év múlva lesz eredménye, a választás meg 1 év, 2 év, 3 év múlva lesz, és akkor mi a fene van? Tehát, hogy... De hogy a politikai realitás... Tehát igen, tehát, hogy persze, ugye nyilván tudják, szerintem gondolom a politikai téren is egy csomóan tudják, hogy mit kellene csinálni, csak utána azt nem tudják, hogy választják újra őket. Tehát... Hát azt hiszem, igen, idézhetnénk is ilyen mondásokat, hogy azt rögtön tudjuk, hogy mit kell csinálni, csak hogy választanak meg. Igen. Magyarországot veséztük ki eddig, jövőre globálisan számít az bármi fejleményre, meglepetésre, villámbecsapódásra, olyanokra, amik az közelmúltban sokszor váratlanul történtek? Hát nekem ez most az elméletem, amiben tudok hinni. Nekem az szokott lenni, hogy kialakítok egy véleményt, és akkor az vagy igaz, vagy nem, ugye? Sokszor nem, időnként igen, ha nem, akkor meggondolom magam, előutóbb rájövök, hogy ez nem működik. Most abban tudok hinni igazándiból, hogy ez a monetáris szigorítás, tényleg ez egy egyedi dolog volt, ami most történt. Nagyon alacsonyak voltak a kamatok nagyon sokáig. A végén volt egy óriás lehetősége mindenkinek, hogy befixálja ezeket a kamatokat ilyen alacsony szinten, és ez azt jelenti, hogy ha ez igaz, ez a feltételezés, és ezért nem volt még hatása monetáris politikának, akkor az nem csak azt jelenti, hogy később fog megnyilvánulni a monetáris szigorítás hatása, hanem hosszú időn át. Ugye, hiszen hogyha az amerikai lakosság befixálta, most csak egy példa, az amerikai lakosság 3%-on a jelzálog kamatokat, amit most héten tudna fölvenni, akkor még hiába vágja le mondjuk az amerikai jegybank a kamatot, és 5-ön finanszírozza újra, vagy 4,5, még az is magasabb lesz, mint a 3. Tehát azt akarom csak kihozni, hogy még egy jelenleginél alacsonyabb, de nem nulla kamat környezetben is, folyamatosan lesz egy nyomás szerintem a fejlett világ gazdaságain a monetáris oldalról, hogy árazódnak. De baj az egyébként, hogy nem 0% közeli kamatszintek mellett kell működnünk, hanem van valamennyi költsége a forrásoknak? Nem, az önmagában nem baj. A saját szektorunkban éreztem, hogy azért
elképesztő őrültségeket okozott az, hogy minden ingyen van, és olyan buborékok jöttek létre, és tényleg senkit nem érdekelt, hogy hibázik, nem hibázik, mert minden forrás az, hát ha rosszul költöttük el, majd jön a következő. Igen. És ez azért sok vakvágányra vezet, tehát hogy feltétlenül baj, hogy lesz néhány százaléknyi költsége a pénznek innentől? Nem baj, szerintem jó egyébként, tehát önmagában véve jó, hosszú távon jó, csak ugye ez azt jelenti, hogy ez a monetáris szembeszél, ami a gazdaságokat éri, azt szerintem lehet, hogy 3 éven át folyamatosan tart. Nem lesz annyira erős, de ugye mindig jön, vagy 3 vagy 4 évig, ami azt jelenti, és ráadásul, hogyha megnézzük a költségvetéseket, hát USA az elég dráma, ugye a második világháború vége óta nem volt ekkora költségvetési hiány, Európában is viszonylag magasak a hiányok, úgyhogy egy viszonylag nem olyan rossz a gazdasági helyzet még, tehát ezeket is majd, tehát meg kellene szorítani fiskálisan, a fiskális oldalról mindenhol, miközben mennek fel a kamatköltségek. Tehát az elsődleges egyenlegre ez még rosszabb a helyzet, tehát folyamatos fiskális megszorítás. Jön egy monetáris szembeszél, ebből nagyon nehéz azért óriás növekedésben látni. Tehát, hogy nekem azért elég erős kétségeim vannak, hogy a következő fél-egy év azt el tudom képzelni, hogy jó, de mondjuk 2024 második felétől már azért én elég komoly problémákat tudok elképzelni a fejlett világban. Hasonlóképpen látjuk, tehát én is azt gondolom, hogy az, ami az elmúlt 1-1,5 évtizedben volt, az a fajta monetáris környezet, az sokáig nem fog visszatérni igazából, ha visszafog egyáltalán. Hogy látod Kínát, meg Kína és Európa összefüggését? Kínában, nekem ez borzasztó érdekes, hogy én az elmúlt 10 évben, de hát nyilván te is olvasol gazdasági sajtót, szerintem minden 3 hónapban volt egy ilyen cikk, hogy Kínának vége persze. Tehát, hogy ha összeomlik, mennyi szellemváros van, és ha az összeomlik a kínai ingatlan buborék, akkor mi lesz? És az érdekes ezeknek a buborékoknak a természete, hogyha ilyen gazdaságtörténetben olvassuk, hogy ezeknek van egy önjáró ereje fölfele is, meg lefele is. És ha egyszer, amíg megy föl, addig megy, és ha megfordult, akkor utána viszont lefele megy. Nagyon nehéz miután a buborék kipukkant, azt újraéleszteni. És én azt gondolom, hogy 10 évig ezen parázott mindenki, hogy mi lesz Kínában. Most, hogy úgy tűnik, hogy tényleg megfordult az ingatlanpiac, és tényleg ott egy komoly változás van, én azt gondolom, hogy ott hosszú éveken keresztül az nyomást fog gyakorolni a kínai gazdaságra, mert kipukkadt a buborék. Ezt nem fogják tudni újraéleszteni, és ez megint egy negatív a növekedési oldalról. Tehát nem azt gondolom, hogy el fog tűnni Kína, és akkor óriás katasztrófa lesz, mert nyilván egy ilyen szocialista, kommunista, államkapitalista, nem is tudom milyen rendszerben, ezt fogják tudni kezelni ilyen Lehman pillanat nélkül, csak hogy ez megint az lesz, hogy ott szerintem hosszú éveken át alacsony lesz a növekedés. És akkor honnan jön a növekedés? Hát nem tudom, Indiából, vagy a fejlődő ország. Sokan azt gondolják, hogy majd Indiából, és ez lehet, hogy az be is fog jönni, de még nem most. India még most nagyon kicsi azért gazdaságilag. Technológiai innovációnak mekkora szerepet tulajdonítasz, ami majd esetleg ebből a egyébként valóban kicsit hűvösebb környezetből kirángat minket? Vagy lufinak gondolod az AI típusú felfutásokat? Hát lufinak nem, végül is az elmúlt 200-300 évben ugye folyamatos technológiai innovációban vagyunk, és az emberiség nagy részének évről évre úgy viszonylag objektív mérőszámokkal is jobb az élete, mint 10-20-30 évekkel ezelőtt. Tehát, hogy ebből a szempontból nem lufi nyilvánvalóan, de azért én azt is hallom már évek óta, hogy majd a robotok mindenkinek elveszik a munkáját, és nem lesz mit csinálni, és lehet, hogy ez be fog következni, csak ugye, amit mondtam az elején, hogy eközben mélyponton van a munkanélküliség, 50 éves mélyponton van a fejlett világban a munkanélküliség, tehát, hogy nem vették el a robotok a munkánkat, tehát, hogy olyan szempontból nem gondolom, hogy az AI problémát jelentene, hogy mondjuk a munkaerőpiacot egyenlőre a következő 4-5 évben. Én nem is problémaként kérdeztem, hanem hogyha egyébként a növekedés lehetőségei egy csomó külső környezeti adottságokból fakadóan korlátozottabbak lesznek, mint amihez hozzászoktunk mondjuk az elmúlt évtizedben, akkor ebben az, hogy viszont hogy technológiai szingularitások előtt állhatunk, és innovációs gyorsulások történhetnek, az esetleg kirángathatja a világot ebből az elakadásból. Nyilván én örülnék, ha azt mondanád, hogy igen, mert mi ebben a szektorban vagyunk befektetők, de a kérdőjel attól ez még... Nem tudom, ezt igazából nem tudom megítélni, tehát... Nem. Volt egy kapcsolódó területen publikációd digitális jegybankpénzről. Igen. Abban mennyire hiszel, hogy ez jönni fog? Én abban hiszek, hogy jönni kéne, hogy jönni fog-e, azt látom, hogy ott nagyon nagy intézményi ellenállás van a pénzügyi rendszer részéről is, jegybankok részéről is, ez egy nagyon nagy változás lenne. Az biztos. Tehát, hogy, és ez egy
nyilván egy veszély is maga az átmenet, ezt teljesen szerintem, aki ezen egyszer is végig gondolta, látja, hogy itt az nagyon sok mindent el lehet rontani. De azt gondolom, hogy annak... És azért kellene jönnie, mert kevésbé lenne csődveszély a pénzügyi közvetítő rendszerben? Hát mert most ugye két dolgot csinálnak a bankok. Egyrészt csinálják gyakorlatilag a számlaforgalmat, az egymás közti fizetési rendszereinket, és a nem hosszú távú megtakarításainkat kezelik, amit ott tartok a számlán, mert majd holnap veszek belőle kiflit. Ennek nincs semmi helye a bankrendszerben. Tehát én azt gondolom, hogy ez egy biztonságos rendszerbe kell bepakolni, ami mögött ott áll a jegybank, tökéletesen meg tudná csinálni ingyenesen, zéró tranzakciós költség. Ez csak technológia, ez semmi. Ez egy, most nagyon leegyszerűsítem megint, ez egy Excel, óriás Excel adatbázis, hogy kinek mennyit utalgat és tartozik. Tehát, hogy ez nem egy nagy dolog, ez nagyon fontos, és nagyon biztonságossá tenné szerintem a bankrendszer. Egyébként erről nekem nagy vitáim voltak, vagy vannak magyarországi közgazdászokkal is, akik sokkal kevésbé optimisták ebben a tekintetben, hogy ez ilyen jól működne. Én azt gondolom, hogy külön kellene választani. De működési kockázatot látnak benne, vagy szabályozási kockázatot, vagy hogy innentől az állam majd mindent tud rólunk? Hát igen, hogy akkor végül is ez egy egyszintű bankrendszer, és akkor majd az állam... De ha jól értem, a hitelezést továbbra is a kereskedelmi bankok csinálnák. Igen, ugye, és az is kérdés, hogy akkor hogy csinálják a kereskedelmi bankok a hitelezést, mert ennek is ugye több verziója van. Ugye ezt már a 30-as években ennek volt az előképe a Chicago terv, amiben leírták közgazdászok akkor ugye a 29-es válság után, hogy kéne a bankrendszert megreformálni, hogy lehetne megcsinálni. Meg lehet például az egyik megoldás az, hogy a bankok úgy hiteleznek, hogy részvényt bocsátanak ki a tőzsdén, és full saját tőkéből működnek. Például ez az egyik megoldás, és akkor a részvény árfolyam mozog, ha rosszul hiteleznek, akkor lemegy föl, mert mindenki tudja, hogy akkor az... Tehát tudjuk azt, mert ugye most az, hogy berakom a bankhoz a pénzem, és azt a feltételezés, hogy ez egy biztonságos pénz. De ő ugye azt transformálja egy hosszú lejáratú hitelé, ami nem biztonságos. Igen. Tehát, hogy itt ugye... Sőt, ahogy az USA-ban láttuk, még az se feltétlenül biztonságos állampapírt vásárol belőle. Igen. Tehát, hogy szerintem ezt külön kellene választani. Szerintem ez nem fog a következő 10 évben megvalósulni, mert nagyon nagy a belső ellenállás. Szerintem jó lenne, ha megvalósulna, de ez nagyon lassan haladunk e felé. A végére csak egy személyes kérdés, ugye magad is publikálsz olykor, szinte kvázi tanácsot adsz szabályozónak, például ebbe a digitális jegybankpénz kérdésbe, de hát tavaly volt olyan tanácsod, amit meg is fogadtak a fenyegető devizaválság közepén, hogy a jegybank közvetlenül váltson ugye devizát. Mi ebben a motivációd? Tehát neked fontos, hogy megfogadják a tanácsaidat, vagy egyszerűen csak nem tudod magadba tartani a véleményedet? Hát én igazából grafomán voltam mindig. Én már a 90-es évek végén elkezdtem írni, akkor még ugye lapok, tehát akkor még volt újságok volt, igen. És nem tudom, valahogy mindig kikívánkoztam. Azt gondoltam, lehet, hogy ez egy ilyen nem is tudom milyen dolog ez, de hogy azt gondoltam, hogy vannak olyan dolgok, amiket lehet, hogy én jól látok, és hogy szeretném elmondani, hogy figyeljetek, mert ezt máshogy kéne csinálni. De tavaly jól esett, amikor az jött vissza, hogy Zsidai Viktor tanácsára végül is Hát ez nem jött vissza, nyilvánvalóan. De az újságokban így jött le, hogy na hát megfogadták a tanácsodat. Én azt gondolom, hogy azért a jegybankban elég sok értelme, de tényleg ezt gondolom. Tehát a Magyar Nemzeti Bankban is egy csomó nagyon értelmes szakember dolgozik. Tehát nyilván ez már korábban felmerült. Lehet, hogy egy ilyen kis tolás volt afelé, hogy lehet, hogy ez nem teljesen hülyeség. Nem az feltétlenül motivál, hogy mondjuk fogadják meg a tanácsaimat. Igazándiból azért azt szeretném, hogy Magyarország egy jobb irányba menjen, vagy hogy egy kicsit ilyen európaibb, fejlettebb, tisztább. Mindig azt szoktam mondani, hogy próbáljunk mindannyian úgy viselkedni, mint hogy egy skandináv országban élnénk, és akkor abba is fogunk. Mert ha úgy viselkedünk mindannyian egyénként, mint egy balkáni országban élnénk, hát akkor olyan országban fogunk élni. Ez kicsit önismereti kérdés is volt, mert hogy azért nekem is vannak hasonló motivációim, aktivitásaim. Úgyhogy örülök, hogy ezt válaszoltad, és köszönöm, és tartsd meg ezt a jó szokásodat, és köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást. Köszönöm szépen. Sziasztok!